Köszöntöm Önöket, ez már a Weekend második része. Biztos vagyok benne, hogy már akadnak olyan nézők, akik már megvették azt a bizonyos halat, vagy azt a pulykát, hiszen egy hét múlva már karácsony. Erről is beszélgetek vendégemmel, Huszár Tiborral. Szia! Szia, üdvözöllek! Nem titok, szakács a mesterséged, és mesterszakács is vagy. Ez egy friss dolog az életedben. Mennyire gyakori amúgy, hogy az emberek előre gondolkodnak karácsonykor, hogyan látjátok, vagy hogyan látod te akár a saját környezetedben. Az utolsó napra hagyják azt, hogy hát ezt a nyesztett pulykát vegyük meg, mert már csak ez maradt, vagy azért így próbálnak előre vásárolni? Hát én úgy gondolom, hogy már előtte azért elkezdődik ez a fejtörés, hogy vajon most mi kerüljön a karácsonyi asztalra. Az, hogy ez mikor valósul meg, az nyilván egy másik dolog, de jóval előtte szerintem már ez fejben van. És miket szeretünk enni, hiszen nekem, ha karácsony, akkor egyből az jut eszembe, hogy halászlé, amit mondjuk nem tudok elkészíteni, de szeretek enni. Igen, hal például az egy meghatározó eleme a karácsonyok. Én úgy gondolom, bár nem annyira elfogadott a mi körünkben, pedig elég széles körben felhasználható, viszont nem nagyon szeretik. Bár karácsonykor ugye a statisztikák azt mutatják, hogy azért a halfogyasztás az jelentősen megnő, ami egy pozitív dolog. Legalább ezen az egy-két napon így bepótoljuk azt, amit egész évben amúgy nem teszünk, halat fogyasztunk. Milyen dolgokat készítünk halból legtöbbször? Tehát ekte, halászlé és ennyi, vagy azért vannak más karácsonyi ételek is, amit szívesen készíthet, akár mondjuk egy szakember, vagy egy egyszerű kis otthoni szakács? Hát igazából úgy gondolom, hogy a halászlé az egy nagyon alap dolog, főleg így karácsonykor. Nagyon sok fajtája van, tehát több módon elkészíthető, ki hogy szereti, de igazából sokféleképpen felhasználható a hal. Tehát felhasználhatjuk hideg ételekhez, akár meleg ételekhez változatosan. A kollégád, aki mondhatni barátod is, Szoboszlai Gyula, nekik van egy főzőműsoruk a Kölcsei TV-n, és a nézők pár perc múlva szerintem láthatnak is ilyen snitteket, bevágásokat, hogy milyen finomságokat készítettek ők a közelmúltban. Bakonyi pontszeletet is készítettek, hát amikor meghallottam. Ezt hogy kell elképzelni? Ez tejfölös, vagy ez milyen? Igen, én úgy ismerem, hogy tejfölös egyébként. Hát gombával készül, hogyha jól tudom, de nem tudom, ők melyik változatát csinálták. Pontyot mondtál? Igen, pontyszelet. Tehát egy roston sült pontyszelet egy hozzáillő ragúval. De nem feltétlenül csak a halas ételekre gondolhatunk karácsonykor. Miket szoktatok akár ti csinálni, mondjuk, hogyha érkezik egy nagyobb vendégsereg a vendéglátóipari egységbe, étterembe, szállodába? Mik azok, amik tényleg karácsonyi menüként eladhatóak, tálalhatóak? Igazából az angol száz kultúrából átvett szokás a pulyka, bár nem nagyon eszik. Én úgy gondolom a pulykát, ugye főleg azért, hogyha otthon készítik el, azért egy jó nagy pulykát egészben elkészíteni, az nem egy egyszerű dolog, de elemekre bonthatva is lehet ezt készíteni, akár egy pulyka sültet, egy hozzáillő pároltalmával, vagy ilyen karácsonyi jellegű dolgokkal. És hogy érdemes csinálni? Gondolok itt arra, hogy nagymamám, amikor például egész csirkét csinál, vagy csinálunk, akkor mindig azt mondja, hogy Vivien, önts ki a tepsibe 1 kiló sót, és arra ragd rá a csirkét, mert az úgy lesz nagyon finom, meg akkor nem ragad oda. A pulykát is hasonlóképpen kell elkészíteni, akár mondjuk, mint a csirkét, vagy másabb ízvilágot kell neki adni, másabb technikát kell alkalmazni? Hát az a jellegétől függ, hogy milyen ízvilágot állítunk be. Ugye karácsonykor inkább a fűszeresebb, a szegfűszeg, a fahéj, ezek, amik mennek hozzá. Használhatunk almát, aszalt gyümölcsöket, tehát azért változatosan el lehet készíteni. Hasonló eljárással, mint a csirkét. Valamivel erősebb a rostozata, tehát azért tovább kell hőkezelni vagy sütni, de tulajdonképpen ugyanúgy. Meg tudod, de a csirke ekkora, pulyka meg ekkora, hát úgyhogy biztos tényleg. Mi van az édességekkel, a nagy-nagy kedvencemmel? Milyen könnyedebb étkeket szoktak ilyenkor levezető ételnek kínálni, hiszen annyira nehéz eleve már a halászlé, eleve mondjuk egy x óráig készülő pulyka, akkor már valami könnyedebb desszertre vár az ember, nem egy, nem is tudom, somlói galuskára. Hát igen, elterjedt dolog most már az, hogy musztokat készítünk, krémeket készítünk, ennek is rengeteg változata van. Például az ünnep hangulatához illően csinálhatunk fahéjasat, lehet kávé is, tehát azért ez nagyon sok
féle lehet, és azért egy ilyen krém az egy könnyű dolog. Tehát egy erős megterhelő menü után teljesen jó. És mi van a standard karácsonyi ételekkel, vagy a desszertekkel, amik mondjuk nem olyan könnyűek, mint amikről az előbb beszéltél? Van ez a bejgli, mézes kalács, kettős fogat, ezt hogyan kell elképzelni, milyen töltelékekkel szoktátok kínálni, van esetleg pár évvel ezelőtti újdonság, ami nem feltétlenül csak a mákról szól mondjuk? Ezeket is nagyon sokféleképpen variálhatjuk, uh-huh. Tehát hogyha mondjuk a mákhoz teszünk egy plusz dolgot, valamit, már teljesen más lesz a bejgli. Felhasználhatjuk másképpen is. Tehát most mondjuk, hogyha egy kis csinálunk tölteléket, ugye a ledarált mákot tejjel, cukorral, reszelt citrom, héj, narancsléval felengedjük, ugye, de hogyha teszünk hozzá mondjuk egy kis szegfűszeget, teszünk fahéjat vagy csillagánist, ugye már egy kicsit más lesz az egész. Mindenképpen ezeket a fűszereket érdemes használni, akár egy menü sornál, tehát hogy akkor egységes, ilyen karácsonyi ízeket, hangulatot varázsoljunk? Nem feltétlenül, mert ha egy menüsorról beszélünk, ugye ott azért változatosan kell a húsrészeket, az alapanyagokat felhasználni, tehát azért az sem feltétlenül jó, hogyha két fogásba teszünk fahéjat. Uh-huh. Tehát inkább igazodjon az ünnepnek a jellegéhez, de én nem használnám ugyanazokat. Te mérdek mennyiségben eszünk még mindig? Hogy látod? Igen. Tehát ez egy ilyen tipikus magyar dolog, hogy szeretek sokat enni és jól lakni, bár én ezt annyira nem tartom jó ötletnek amúgy. Én remélem, hogy az idei karácsonyt mindenki úgy fogja tölteni, hogy ízes, finom ételeket eszik, nem feltétlen ekkora adagban, hanem tényleg csak finoman, nem feltétlen magyar módjára, de ilyenkor mindig amúgy az, hogy mindenki teleszi magát, és akkor fogadkozik majd évvégén, hogy jaj, jövőre kevesebbet fogok enni. Tibi, én köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat, és arra kérlek, hogy maradj még velünk, hiszen jön egy bejátszás a kreatív műhely mostani részében, egy új műsorvezetőt láthatnak. Talán annyit elárulhatok, hogy az alkotás öröm még Barta Bence számára is, aki operatőr nálunk. Nem csalás, nem ámítás, ez a kreatív műhely soron következő része. Helyet cseréltünk Viviennel. Hát igyekszem majd helytállni, Veronika lesz ma is a segítünk, és konkrétan az enyém, mit fogunk ma készíteni? Hát Bence, karácsonyra meglepheted a barátnődet, úgyhogy a terítés a te dolgod lesz, úgy látom, karácsonykor. Gyertyatartót készítünk karácsonyi terítékhez, illetve szalvéta gyűrűt, egy kicsit vintage stílusban. Egyszerűen elkészíthető szintén újra dekorszott festéket használunk, és egy pici viaszpasztát, fehér arany viaszpasztát, de szerintem kezdjünk ebbe is. Igen, hát annyi titkot talán elárultunk, hogy a korábbi felvételeken azért én is itt voltam, csak a kamerák túloldalán. Most Vivi állott. Igen. Szóval azért teljesen nem leszek tudatlan itt a technikákkal kapcsolatban. Alapozunk, ha jól sejtem, vagy ezt festeni fogunk ezt. Aha, és ugyanúgy, mint az elején. Ugyanúgy, mint a hintalovat az előző adásban a karácsonyfadísznél, ezt is, ezt a picit adom előre oda neked. Összekenjem magam valamivel. Jó, úgyhogy ezzel a festékkel, légy szíves, festd le. Kétszer fogjuk festeni, tehát kettő rétegben, és közben picit várjuk, hogy száradjon. Ezt mindenképpen meg akartam kérdezni, hogy egyébként mennyire jellemző, hogy férfiak térnek be hozzád az üzletben? Ritka. Volt egy meglepő élményem a nyáron, mert általában azért jönnek, mert a feleségem beküldött ezért vagy azért. Igen, megjelent egy motoros rendőr az ajtóba, és nem tudtam elképzelni, hogy Uramisten, mit szeretne. Levette a bukóját, és mondta, hogy a feleségem ezt és ezt a pillangó, fa pillangót szeretné. Tudok eléggé benne segíteni, és természetesen igen, tehát vannak ilyen helyzetek. Általában kevesebb férfi dekupázsol, illetve kreatívkodik. A hölgyek között dív ez hát, a divat igazából. Nem nyugtattál meg, akkor remélem nem fog túl nagy csorba esni a férfiasságommal. Nem hiszem, hogy ez most ártana éppen, neked, azt hiszem, hogy nem. De biztos, éppen egy szalvéta gyűrűt festek. Biztosan örülni fognak otthon neki. Egyébként vannak olyan férfiak, akik szeretik ezt ilyen művész
lélekkel megáldott férfiak, akik járnak hozzánk műhelyben is. Képzeld el, hogy nekem az iskolában volt olyan órám, hogy háztartástan, és imádtam. Ezt jobban szerettem, mint a technika órát, ott hasonlókat kellett csinálni. És miket csináltatok ott? Hát kis tutajt építettünk, meg tudtunk kötni, horgolni, még egy kicsit főzni is, arról is volt szó, úgyhogy... A főzés az nem árt, ha egy férfi tud főzni, úgyhogy ez mindig jól jöhet. Figyelj, szóval próbálom itt a peremét lefesteni, de mindig ott fogom, annyi jó, festik. Jó, majd belülről is fesd, légy szíves, csak az nem akarok szórakozni veled, de a mázsait is emeltene lefesteni. Én hogy a csodába lehet megfogni meg egyáltalán? Úgy jó lesz. Oké. Okay. És ha befejezted, akkor ezt odaadom neked, mi akkor ezt is tudod festeni. Ez azért jó, ez a karácsonyi készülődés, mert ilyenkor egy picit... az ember is arra készül egy picit mást csinálni, mint a hétköznapjaiban, és arra készül, hogy minél szebb legyen az ünnepe. Azért gondoltam erre a gyertyatartóra is, mert egy picit emeli a estének a fényét, hogyha egy szép gyertyatartó kerül az asztalra, és hangulatos lesz. Főleg, hogy saját kézzel készül. Ott adom, és akkor a végét be tudod fejezni ennek is. Jó? Itt körbe, illetve az alját is majd. Nyugodtan mondok, amúgy is festékes az ujjam, fogja meg. Nyugodtan fog meg, igen. Festék vízzel lejön. Nedves törlőkendőjével. Igyekszem majd nem a ruhámba beletörölni. Aztán nehogy úgy el, mint Vivi, hogy neked is örök emlék maradjon a ruhádon. De szerintem ez teljesen jó megy. Ez a történet nagyon ügyesen fás lesz. Köszönöm, Viviennek is mindig ezt mondod, úgyhogy igen. Elkezdtem gyanakodni. Nem kell gyanakodnod egyáltalán. Én előkészítettem ide már, hogy mivel fogjuk díszíteni. Ezek pici kis rózsák. Ezek levegőn száradó gyurmával készülnek. Szilikon formában. Légüres térben fogunk dolgozni? Nem. Csak a gyurma szárad levegőn, semmi más nem. Tehát levegőn száradó gyurma. Ezt a gyurmát bele kell ebbe a szilikon formába nyomni, majd pedig kivesszük és megszeled. Ezt előtte való nap érdemes, tehát én ezt tegnap már elkészítettem. Tehát a második réteg is megszáradt, és innentől kezdve akkor a szokásos történet jön a csiszolás. Érzéssel, Bence. Jó? Ez ami porzik, ugye? És igen. Most fogom megbánni, hogy sötét pólóba jöttem. Így mindenhol? Vagy így úgy, rusztikusan, ahogy te szoktad? Igen, rusztikusan. És csak egy picit mutatom. Jó? Tehát végighúzod. Így. Jó? Nem kell nagyon erősen rányomni, mert akkor leszedi az egész festéket. Csak egy picit. Ilyen kopottas hatást adunk neki. Meg az éleket, tehát itt az éleket, tehát az esztergált részeknél az éleket úgy. Aha. Nem kell nagyon erősen, csak azt is így körbe-körbe, úgy, ahogy jó lesz úgy. Fent szintén itt a nyakánál, ott is lehet egy ilyen kis kopottas hatást adni neki. Igen, a rusztikus szinonimája a kopottas? Kokott vagy kopott, nem mindegy. Jó, tehát itt van a következő a szalvita gyűrű, szintén ugyanúgy egy picit létszétes koptasd meg. És akkor utána most fehér arany viaszpasztát fogunk rákenni. Ez az újas dolog? Vagy inkább ecsettel vagy újjal, amelyikkel szeretnéd. És nagyon óvatosan, nem kell telibe ráhúzni, hanem ilyen éppen megérinted. Bearanyozom a rózsák napját. A hobbi ragasztót már megismerem, úgyhogy Az lesz ragaszthatok az. Is esetleg? Ragaszthatsz is vele. Nem, mindjárt készen van ez a kis mosni, úgyhogy közben akkor a rózsa alá fogjuk ezt a mosnit rakni. Először a mosnit ragasztod, egy pici pöttyöt oda rakjál, légy szíves. Ki. Ezt a szalagot szépen így bele nyomjuk. És majd pedig így rárakjuk a rózsát, tehát oda a szalag közepébe, szintén egy nagyobbat, ott, ahol a... Így? Úgy. Még egy picit szerintem mehet, nem fogja megfogni. Ott a masninak a közepébe is légy szíves rakja. Hát azt is hozzá szeretnénk ragasztani. És ezt így rárakjuk. És ezzel készen is vagyunk.
És akkor a következő, amit még gondoltam, hogy készítsünk, amit bármilyen férfi, gyermek, vagy anyuka készíthet. Igen, a csomagolással mindig bajban vagyok, hogy egyrészt nem tudok ilyen szépen csomagolni. Ezt a kolléganőm csomagolta, megsúgom neked. Időnként, hogyha sietek, akkor nekem sem megy ennyire szépen ez a történet. Viszont a csomagoláshoz választottam most egy zöld szalagot, ehhez az aranycsomagolóhoz, és én azt gondolom, hogy egy picit még szebbé lehet tenni egy nagyon-nagyon szép csomagolásra az ajándékot, és scrapbook táblának hívják ezeket a pici kis táblácskákat, és scrapbook papírral fogjuk bevonni. Erre és ezt fogjuk rákenni. Szeretettel anyának, apának, igen, sok többé. Igen, erre. És akkor ezekkel a scrapbook előre, lehet kapni ilyen előre gyártott scrapbook lapocskákat, ez pont ráillik, tehát úgy gyártják, hogy ez pont ráillik, ezt kivágjuk, és ráragasztjuk egy hobbi ragasztóval, vagy express ragasztóval szépen, és ezt fogjuk majd a csomagra rakni. Nagyon-nagyon ügyesen dolgoztál ezen a műhelyen, Bence, gratulálok! Köszönöm a biztató szavakat. Így néz ki a saját kezűleg gyártott vendégkártya, vagy ajándékkártya, kísérőkártya. Meg voltam róla győződve, hogy ezt csak készen lehet venni a boltokban, de most már mindenki láthat, hogy ezt otthon is meg lehet csinálni, úgyhogy erre biztatunk mindenkit. Ezúton is kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek az egész stáb nevében. A férfiakat pedig arra biztatjuk, hogy csak bátran, hiszen bárkiből lehet otthoni hobbi mester, bár egy kis segítség azért jól, úgyhogy köszönöm ezután is. Köszönöm, Bence, a bátorságot, hogy kiálltál itt most egy kis kreatívkodás erejéig, és Vivi, gyere, légy szíves a kamera mögül, légy szíves, de is ne maradj ki a mai adásból. Úgyhogy kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek. Mennyire voltál elégedett a munkával? Pillanat, az operatőrök nem figyeltek oda, hogy befordult a mikroport. gratulálok! Köszönöm, jó, nagyon könnyű volt. Tehát úgy érzem, hogy szándékosan ez könnyű feladat. Ez az, amit elragasztottál? Igen, hát ha hátulról nézed, akkor ja, nem olyan szép, de... Nem nézzük hátulról. Köszönöm szépen, így nagyon jól. Szép lett. Gondolkodtak már azon, hogy miket élhet, tapasztalhat meg egy hajléktalan ma Magyarországon? Hogyha voltak hasonló kérdéseik, akkor ezekre választ kaphatnak, hiszen Nyíregyházán a Bolyai téren van egy közösségi központ, ott van egy nagyon érdekes kiállítás. Erről készített összefoglalót Fehér Attila. Az Oltalomszeretett Szolgálat hagyományteremtő szándékkal rendezte meg azt a fotókiállítást, amit az egyik ellátottuk képeiből válogattak össze. Kántás Balogh József évtizedek óta hajléktalanként járja az országot, jelenleg Nyíregyházán él az Oltalomszeretett Szolgálat átmeneti szállásán. Az intézmény vezetője, Laborci Géza, egy olyan rendezvénysorozatot tervezett, aminek első állomása a Kántás Balogh József fotókiállítása. Azért jött létre ez a kiállítás egy hagyományteremtő szándékkal, hogy a ránk bizott hajléktalanok, nehéz élethelyzetben lévő emberek értékeit meg tudjuk mutatni, hogy azt a sztereotípiát, hogy aki nehéz élethelyzetben van, az valahogy passzív, vagy nem rendelkezik szép érzékel, elveszti az emberi tulajdonságait, hogy megmutassuk éppen Kántás Balogh József képeinek a segítségével, hogy ez mennyire nem igaz, hogy emberek, akik hosszú időn keresztül vándoroltak, hajléktalanságban, sokféle nagyon nehéz élethelyzeten keresztül mentek, egy fényképezőgéppel a nyakukban, lám, milyen szép, másokat is gyönyörködtető alkotásokat tudnak létrehozni.
január közepéig lesz látható itt a Bújai téren a kiállítás. Szeretnénk ezt a sorozatot folytatni, tehát hogy vannak más ellátottaink, akik más értéket tudnak létrehozni. Egy kicsit mondjuk a vásár, amit látható, az már annak a jelöl, hogy sok-sok ellátottunk van, aki tud kézügyességgel létrehozni valamit. Ezt is szeretnénk majd megmutatni, hogy egy kicsit erről az oldalról is megismerjék azt a szolgálatot, amit a Oltalom Szeretett Szolgálat végez. Említette, hogy ez hagyományteremtő ez a kiállítás, illetve annak szennyek. Milyen további terveik vannak még, illetve azokat is itt fogják-e megvalósítani ebben az épületben? Itt szeretnénk, mert ez egy olyan gyülekezeti közösségi tér, ahol azért sok ember megfordul, ahol nyilvánvalóan sokféle impulzus éri azokat, akik ide jönnek, és jó ez, hogy így van. A folytatást azt én most még hadd ne áruljam el, vannak már elképzelések, de remélem, hogy a tavasszal tudjuk folytatni. Négy hete kaptam egy felkérést arra, hogy van egy gyülekezeti csoport Nyíregyházán, a Laborci Géza vezetésével, akik támogatnak olyan embereket, akik megmutatják, hogy szabadidejükben hogy találják meg azokat a foglalatosságokat, amivel többet, másabbat tudnak mutatni, mint társaik. És így került lehetőségem arra, hogy egy pendrive-on keresztül fotókat válogathattam az alkotótól, ami igazából azt kell mondani, hogy egy óriás mennyiségű darab számból kellett közel 30 darab fotót kiválasztani. Ez a feladat nem is az a nehéz, hogy ezerből, hanem megtalálni egy embernek azt az arcát, ami igazából vissza tudja tükrözni, hogy igen, nem hivatásos fényképésztét vagy fotósként, ő hogy tölti az idejét, mi az, ami a szívéhez közel áll, a lelkéhez közel áll. És ezeket a képeket próbáltam én úgy összerendezni, nem volt ez olyan nagyon-nagyon ördöngős feladat, hogy igen, a képei között a természeti képeket, a tárgyfotóhoz közeli dolgokat, a tárgyfotókat értsük az hogy a gépkocsik, kocsik témakörében, vagy pedig a városrészet bemutató is néhány ember ábrázolásról kapcsolatos képeket válogattam össze. Ez az első fénykép kiállítása. Körülbelül ez 15-20 éve, hogy azon voltam, hogy legalább egyszer legyen egy kiállításom. Mai nap történt ennek az öröme. És hogyan tovább, hasonló lendülettel folytatja a fotózást? Továbbra is, igen. Mindig hordom magammal a fényképezőgépet általában, és ami megtetszik, megörökítem. Munkatársaim nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Egy hét múlva, azaz 25-én sem hagyjuk önöket víkend nélkül. Tartsanak akkor is velünk a viszontlátásra.